Mi ennek a neve? Ennek az Mossman Gorge. Szurda. Hol van itt a kint? Abban jöttünk végig biztos. De a pálmafán. Most ezek nem csicseregnek a madarak. Jánok. Hol? Milyen baj? Valami kurva nagy fa van ott, ha jól látom. Ugye? Biztos? Mert azért... A térképet nézzük inkább. Ebből gondolja, hogy itt le lehet vágni. Egy baszott nagy fa. Sőt, az egy kurva nagy fa. Nézzük a fát. Nagyobb és a szállás. Jó. Bajlián. Ez tényleg nagy fa. That way is way up there. Where is it? That way, back. Bus? Is the... Honnan? Ah, is this a shortcut? Mi? Ez egy levágás? Ez a legnagyobb, Ez a legnagyobb. Ez megint a folytogató, igaz? Jézusom. Staying this big stay on the track. Nem menj oda. 10 perc múlva vagyunk vedve. Nyugodtan vedd le a hátizsákodat, mászkáljatok. Ezt nézzétek, milyen Ilyet nem fogunk látni az életünkben. Ilyen levelet láttatok már? Aha, most nem láttam. De megrágta valami. Hát ez hatalmas. Az okot Rocky nagyon vigyázz. Hallod, Rocky, vigyázz. Mit? Vigyázz magad. De nem szabad bemenni. Azt mondja, hogy maradj az úton. Ahol különösen teljesen ki van taposva az a rész, tehát Hol a levél? Attól még nem Oda kell kárt, oda oda kárt menni. magát. Milyen levél? Nem tudom, valami gyönyörű, ilyen lila. Megrágta valami, nézd. Rokinak lehet. Ott egy állat. Rágás nyom. Rockynak megengedjük. Hát ez gyönyörű ez a fa.